Ismét itt az Oaklandi kikötőbe. Most szerda reggel van, vagyis inkább délelőtt. Ugye tegnapi nap sikerült felraknom az első videót. Ez körülbelül olyan szombat este, vasárnap reggelig zárta be az eseményeket. Most viszont arról szeretnék mesélni, hogy hogyan megy itt a szobakeresés. A legfontosabb az, hogy több platformon kell ilyenkor keresni, írni. Én 3 helyet használtam. Az egyik a Facebook, egyértelműen a csoportokat kerestem. A másik az a Roomies, az a neve, ugye, hogy szobatársat lehet keresni, illetve lakások, házak kerestek szobatársat, tehát ugyanúgy rád is írhatnak, mint ahogy te másra. Harmadik, az pedig seek.com. Ott nézem még a lehetőségeket. Összesen, hogyha jól számolom, akkor 7 helyen voltam. Abból voltam 2 helyen itt a belvárosban, amit láttok, hát nagyjából ez az üzleti negyed, körülbelül egy olyan 10 percre, 15 percre található az a 2 hely, amit megnéztem. Hát lakások, ugye általában 2 szobás vagy 1 szobás lakás van, de ugye én 2 szobásban az egyik szobának a bérlését keresem, illetve az ellenkező irányba, hogy éjszakabbra ott voltam még 2 helyet megnézni tegnap előtt, tegnap pedig a déli irányba indultam el, ott is 2 helyet néztem meg, 2 házat. Jó meleg van, főleg amikor fönn van a nap. Ma szerintem olyan 22-23 fok lesz, mármint ezt nem a jó helyismeretemből találtam ki, hanem ezt mutatta az időjárás jelentő program. Nagyon erős a nap, és kell naptej, kell sapka is, úgyhogy azt majd a mai napon szeretnék venni. Mert amikor följön a nap, és körülbelül eléri ezt az ilyen 9 óra, 10 óra magasságot, nagyon erős lesz hirtelen, és egészen ilyen 3-4 óráig délután, akkor nagyon erős marad. Ha meg elmegy a nap, mert eltakarja a felhő, akkor viszont lehűl a levegő, főleg, hogyha neki áll fújni a szél és még esni, és hát ugye azt szokták mondani, hogy Új-Zélandon egy nap alatt mind a 4 évszak megtalálható. Ezt még nagyon intenzíven nem tapasztaltam, de mondjuk 2 évszakot igen, így a nyarat, akkor ennyire süt a nap, és volt, hogy ilyen 5 percenként elkezdett szakadni az eső, majd elállt. Az nagyjából ugye az ősznek, vagy akár egy korai tavasznak is megfelelhet. Na de ennyit az időjárás jelentésről. Szóval először beszélnék a belvárosi lehetőségekről. 2 helyet néztem, ahogy már mondtam. Az egyik volt kicsit távolabb a belvárostól. Az a hely nem rossz, egy kicsit drága. Azért nyilván a belvárosban így kicsit drágábbak az albérletek. Nem volt annyira rugalmas a főbérlő, vagyis a tulaj, meg kiderült, hogy ő a tulaj. Azt mondta, hogy ne főzzek indiai kaját, hogyha szoktam főzni, inkább ritkábban főzek, ne vigyek fel senki ismerős, barátot, úgyhogy de másnap már írta is, hogy kivette valaki más, úgyhogy nem is sajnáltam. A másik, ott egy francia séf lakik, és itt a belvárosban a Le Chef nevű helyen dolgozik, nagyon jó fej. Ő neki írtam a tegnapi nap, hogyha lehet, akkor kibérelném a szobát egy hónapra egyelőre, viszont még nem írt vissza, úgy még várom a válaszát, illetve a kicsit a Glenfieldi városi területről. Ez itt mögöttetek van, éppen amerre én nézek. Teljesen más ugye a terület, meg a építkezési forma is. Ugye ott inkább
hatalmas családi házak vannak. Nem ritka, hogy 3, 4 vagy akár 5 hálószobás is ezek a családi házak. Általában alul lakik a család, és akkor a többi szobát adják ki. Az egyik hely az egy nagyon barátságos házaspáré, az nagyon-nagyon szép volt, és egész jó áron is volt, viszont azt tegnap ismét írtak, hogy már más lefoglalta. A másik az, hát az inkább nem minősítem, de ott a lényeg az, hogy valószínűleg, hogy vagy egykoron, vagy ez a srác még mindig, vagy fermentál, vagy savanyít. Olyan savanyú szag van már nem csak a konyhában, főleg miután beléptünk a kiadandó szobába, hogy igazából ott nem volt nagy kérésem. Zavarában a srác egyből ki is nyitotta az ablakot, hát ha az a pár másodperc kiviszi ezt a savanyú szagot, azt eredményezte, hogy én forduljak inkább sarkon, és hagyjam ott, megköszönve, hogy megmutatta a lakását. De a másik kettő télen van, és annak a neve most hirtelen nem jut az eszembe, de majd leírom. Szóval a másik kettő nagyon ígéretes. Az egyik helyen egy belga hölgy van, ő fél évre el fog költözni, talán Guatemalát mondta, meg Peru, meg Chile, tehát neki áll így utazni, mert elege van most így a melóból, fölmondott, és hogy elmegy egy fél évet csatangolni. Ezzel abszolút egyet tudok érteni én is. A 2 extra dolog van. Azt mondta Ingrid, hogy ha rám esik a választás, odaadná az autóját arra a fél évre, de ugye akkor fél évre kell megírni a szerződést. A másik, meg körülbelül 2 percre van egy jóga stúdió, és már oda is bementem, de erről majd később. Éppen az egyik szobát megyek megnézni, ami hát egy kicsit távolabb van, mint képzeltem, de gondoltam, hogy megnézek egy ilyet is. Ez egy ház lesz, 3-an laknak benne, és egy ilyen nagyon szép területen van, ez itt a Wellington hegy, ahol föl lehet túrázni, ezt majd később biztos, hogy meglátogatom. Egy jó környéken van, hát egy ilyen kis kertváros jellegű, szép nagy házakkal, ilyenek például biztosan legalább 4 hálószobás. Aztán ezen a környéken megnézek egyet, és még egy másik kicsit közelebb a parthoz, ott is megnézek még egyet. Illetve a másik hely, különleges maga a főbérlő is, nagyon érdekes figura, halállaza, egy olyan helyen laknak, övéké így a legbelsőbb ház, és azután már csak egy patak van, meg egy ilyen zöld terület, ott van például medence is, egy hatalmas nappali, tényleg akkora, mint másnak Magyarországon az egész lakása, és nagyon szimpatikus volt a srác, el is vitt egy autóútra, körbe mutatta a környéket, és onnan 10 percre van a part, 2 nagyon híres tengerpart is van ott, úgyhogy az se lenne rossz.
kombi, Ferrari, a gyerekek hátul ülnek, gondolom.